600 néző hangolt a lelátókon a meccs előtt, úgyhogy biztatásban nem volt hiány a hazaiak számára a PVS MTK Budapest Magyar Kupa találkozón a legjobb 32 között. Mondhatni, az esélytelenek nyugalmával lépett pályára Koszta Péter legénysége, de korát sem ész nélkül. Védekezésre beállni, és ebből kontrajátékkal veszélyeztetni. Ez volt a putnoki taktika egyik eleme, reméltük működni is fog. Nézzük a történéseket. A 4. percben Gál került helyzetbe, lövése azonban levágódott. Majd rá egy percre Füleki próbálkozott, sajnos hasonló eredménnyel. A 6. minutában Bori rúgott kapura, labdáját Varsányi magabiztosan fogta. Rövidre rá, szabadrúgás szituáció az MTK térfelén, Gál mesterni ívelt be, és bizony Márkus újra mennybe mehetett volna, de óriási helyzetben mellé csúsztatott. Egyértelműen többet birtokolta a labdát a fővárosi gárda, de az első komolyabb MTK helyzetig a 9. percig kellett várnunk, ekkor Kulcsár lövésébe léptek bele, pont jókor. 13. perc. Fővárosi Szabi a kapunk előtt, jön a kombináció, mely végén Lambulics emelt felé. A 15. percben Varsányi parádéja következett, Simon belsőzését óriási bravúrral védte a putnoki hálóőr. A 22. percben Sipos veszélyeztetett, távoli lövését véghárította. Fogjuk meg itt őket! Itt fogjuk meg őket! Üsd meg neki! A 32. percben Füleki ugrott ki Bányász átadásából, az ígéretes helyzetnek újra végvetett véget. Gyerünk Bányász, csináld meg! Ez a szép! Üsd meg! Középpásra le kell válni! Lassan a lelátókon érlelődni kezdett a jó hangulat, bár sok volt még hátra, 40 perc elteltével nem tűnt meggyőzőnek az MTK játéka. A szünet előtt még Darai került helyzetbe, de lövése elkerülte végkapuját. 0-0 telt a félidő végére. A második félidő 8. percében Takács sípmester talán első megkérdőjelezhető ítéletéből Bori durrantott felé. Veszélyesebb lett az MTK támadójátéka, rá 3 percre Mátkai próbálkozott, de Varsányi ismét a helyén volt. A 63. percben aztán meghűlt a vér a putnoki szurkolók erejében, Nagy Csaba kezezéséért Takács a büntetőpontra mutatott. Ténykedése felháborodást váltott ki a tribünön, de Varsányi igazságot szolgáltatott, Bori 11-esét védte a jó irányba vetődő portás. Rá egy perces Sárpit ütötték el a másik oldalon. Gál Robi Carlost idéző tekerése a hálótartót találta el. Ígéretes szabadrúgás volt. A 80. percben Zsidai bombája érdemel még említést, lövését a felső léc tisztázta. Kihúzták a hátralévő 12-t is, aztán elszabadult a pokol, persze jó értelemben. Fiesta a pályán és a lelátókon, szenzáció Putnokon, a gól nélküli döntetlen ugyanis a PVS továbbjutását hozta.